A gyirmóti csapat nem tud veszíteni. Ez bizonyítja, hogy a sárga-kékek 19 bajnoki óta veretlenek, és jelenleg a tabella második helyén állnak. Sisa Tiborékra az NB2 26. fordulójában a korábban szebb napokat is megélt, most a középmezőnyhöz tartozó Zalaegerszeg várt. Az első kapuralövést a kékben játszó vendégek jegyezték. Babati 30 méterről vette célba a gyirmóti kaput, de Somogyinak védenie nem, csak biztosítania kellett. A 33. percben aztán az első valamire való hazai akció góllal végződött. 1-0 helyett azonban maradt a gól nélküli állás, hiszen Bobá Gergely lesen kapta a labdát. Az érvénytelenített találat nem szegte kedvét a sárga mezeseknek, akik becsülettel támadtak, míg az ETE játékosok önfeláldozóan védekeztek. Néhányszor támadásra is futott az erejükből, ez a szituáció például az egyik ilyen eset volt, Délceg lövését azonban Somogyi biztosan fogta. Ezután ismét jött a gyirmót, és a 42. percben a hazai gól is. Gyurján húzott el a jobb szélen, majd középre adott. A kapura tett labdába Szappanos ugyan beleért, de olyan szerencsétlenül, hogy az pont a berobbanó Bobálhoz került, aki közelről a hálóba fejelt. Nem volt nehéz dolga a Honvédtól kölcsönkapott támadónak, aki zsinórban a harmadik mérkőzésén szerzett gólt. Az első 45 percet Kovács Gergő távoli lövése zárta, ami nem okozott veszélyt, így 1-0-ás hazai előnnyel fordultak a csapatok a második félidőre. Az 57. percben aztán 2-re hízott a hazai for, egy előrefejelt labdát csak szemmel kísértek a kékmezes védők, ezt pedig Belicki használta ki. A gyirmóti játékos lecsapott a labdára, és a kifutó Szappanos fölött a kapuba ívelt. Belicki helyzetfelismerését kell dicsérni ennél a szituációnál, aki az elmélázó védők között megszerezte a labdát, és a kapuba emelte azt, megszerezve ezzel szezonbéli 6. gólját. Ezután minden mindegy alapon támadásba lendült az ETE, de próbálkozásaik nem jártak sikerrel, sőt, majdnem a gyirmót szerzett újabb gólt, de Bobálnak ekkor még nem sikerült túljárni a Szappanos eszén. Nem úgy a 73. percben, ekkor Cseri ugratta ki a fiatal csatárt a jobb oldalon, aki mellel maga elé tette a labdát, majd ügyesen elpasszolta azt a vendégkapus mellett, megszerezve ezzel csapat a harmadik, saját maga második gólját a mérkőzésen. Bobál ezzel a Zalaegerszeg elleni duplával már 5 találatnál jár a tavaszi szezonban, jól sikerült tehát beépülnie a feljutásra pályázó csapatban. És ha már beépülés, képeinken is jól látszik, hogy rohamléptekkel épül az új gyirmóti stadion, amely a következő szezonban remélhetőleg már NB1-es mérkőzéseknek adhat otthont. A 3-0-ás előny birtokában visszaálltak a hazaiak, a kékmezesek pedig mindent megtettek azért, hogy megszerezzék a becsületgólt. Somogyi előbb városi közeli próbálkozását, majd Babati szabadrúgását védte bravúrral, de harmadszor már ő is tehetetlen volt. Babati ívelte be a szögletet jobb oldalról, Kovács Gergő pedig megelőzte a védőket, és a kapuba fejelt. A vendégek sem maradtak tehát gól nélkül ezen a mérkőzésen, ennél többre azonban nem futotta az erejükből, így a gyirmót jó futballt bemutatva 3-1-re győzött, és 20 meccsesre növelte veretlenségi sorozatát. Mi úgy készültünk, hogy ez egy nagyon nehéz mérkőzés lesz. Sajnálom, hogy az első fél idő végén kaptuk azt a gólt. Azt gondolom, hogy ott, ha egy kicsit jobban koncentrálunk, és a megbeszéltek alapján vesszük át az embereket, és zárjuk a mélységi passzokat, mert igazán az az ellenfél térfelől indult az a támadás az ellenfél részéről, úgyhogy ott már hibáztunk sajnos. Azt gondolom, hogy utána megint egyéni hibából, ami sajnos sosem mondhatom jellemző ránk, hogy mindig valami butaságot csinálunk, és abból kaptuk a második gólt. Aztán voltak lehetőségeink, azt gondolom, hogy most azt döntött, hogy ez a csapat, azt gondolom, feljutás, több a meghatározó játékos, hogy jobban értékesítették a lehetőségeket, úgyhogy gratulálunk az ellenfélnek. Nagy győzelemnek számított ez, az Zalaegerszeg 4-0-ra nyerte múlt héten Mezőkövesd ellen, az egyik feljutó aspiráns ellen, és én úgy gondolom, hogy végig kézbe tartva a mérkőzést, minden dicséretet megérdemelnek a játékosaink, én úgy látom, hogy mindent beletettek, ahogy kell, és megérdemelten győztünk, bár hozzáteszem, hogy ez a Zalaegerszeg, ugye ez feljutásra szánta ezt a keretet, tehát egy nagyon jó, nagyon sok NB1-es játékossal teletűzett csapata van neki. Örülök neki, hogy sikerült fiatalosan, lendületesen megnyerni ezt a mérkőzést. A gyirmót 2 ponttal lemaradva a Vasas mögött továbbra is második a tabellán, míg a Zalaegerszeg a 8., Sisa Tiborék a következő fordulóban Csákváron tehetnek egy újabb lépést az NB1 felé, míg az egerszegiek a listavezető Vasast fogadják.